rendelkezik, Femina internetes magazinban megtalálható, hogyha esetleg valakit a későbbiek folyamán érdekel. Ott föl lehet tenni konkrét kérdéseket, és arra konkrét válaszokat adok. Ugyanígy az e-mailemen keresztül is újdonsult a munkáknak, hogyha az első időszak könnyebbé tételét szeretnék megoldani, akkor ott is nagyon szívesen segítek, ezek teljesen ingyenes szolgáltatások, hogy vizsgált betegítés, mint csak az asztrológia világában. Akkor én most azt rá is térek, tulajdonképpen mi is az a tudatos gyereknevelés. Én azt gondolom, hogy ennek 3 alapillére van. Először is ismernünk kell saját magunkat, hogy milyen képességekkel rendelkezünk, egyáltalán hogy tudunk közelíteni a gyermekünk felé. A másik az, hogy törekednünk kell arra, hogy a gyermekünket minél hamarabb megismerjük. Megpróbálok majd nem sok szakmai dolgot belevinni az előadásba, hogy érthetővé váljon, de azért valamelyest az asztrológiát fogom érinteni, mert én abban hiszek, hogy a legjobb és a legobjektívebb és a leghamarabb elérhető elemzés, vagy személyiségelemzés a gyermek számára az asztrológiai képlet alapján tökéletesen megtörténhet, hiszen abból minden látszik, ami az elkövetkezendő életében adottságként vagy hiányként esetleg megjelenik. Tehát akkor azt már mondtam, hogy ugye magunkat kell ismernünk kell a gyereknek az elvárásait, amit felénk nyújt, és nagyon fontos az, hogy kellemes energiaállapotban legyünk mi magunk is, és a gyerek az első 7 évben minden rezdülésünket érzi. Tehát egyfajta ilyen lelki köldögzsinór van az anya és gyermek között, tehát az, amikor betegségtüneteket produkál, vagy nyűgössé válik, az mind-mind arra vezethető vissza, hogy az édesanyja esetleg szorul, esetleg elfolyt magában valamit, és akkor ezek megjelenhetnek a gyermeknek a viselkedésében, de akár a betegségeiben is. Akkor először szerintem nézzük meg, hogy milyen ösztönös anyai gondoskodással rendelkezünk. Ezt ugye mindenki általában tudja magáról, hogy milyen napjeggyel rendelkezik, meg milyen aszcendenssel, de azt például kevesen tudják, hogy milyen a holdállásunk, és az ösztönös anyai gondoskodási mintákat, azt mindig a holdállás mutatja meg. Ez mutatja meg azt, hogy én inkább fizikailag tudok gondoskodni ösztönösen a gyermekemről, vagy aktívan cselekvőképes vagyok, impulzív alkat, vagy esetleg az érzelmi gondoskodás fontos számomra, vagy én egy ilyen kicsit jövős, menős, állandóan programot szervezek a gyereknek. Ezt azért fontos tudni, mert hogyha a gyerek elvárásai ezzel nem egyeznek meg, akkor már az eleve egy feszültséget okoz, és ha valaki nem sikerül azonnal rögtön empatikus képesség által ráérezni arra, hogy a gyermek mit igényel, akkor ez okozhat egy feszültséget a babába, ettől rögtön nyugtalan lehet, akkor anyuka elkezd szorongani, hogy új, mit csinálok rosszul, és akkor innentől kezdve elindul egy ördögi kör, mert az anyuka szorongását megérzi a baba, akkor onnantól kezdve ő is elkezd nyűgössé válni, és akkor csak egy állandó idegesség, akkor elapadhat a hely, akkor azon kezdünk el aggódni. Tehát ezt jó, hogyha tudjuk, hogy mi mivel rendelkezünk. Akkor ugye ehhez képest vannak a gyermeknek az igényei, azokat ugyanezek, tehát végül is, hogyha tudjuk a gyermeknek azt, hogy milyen aszcendense van, milyen volt helyzete, és milyen étkezési szokásokkal rendelkezik, akkor tulajdonképpen már ezzel a 3 dologgal nagyon sokat tudunk neki segíteni már a kezdetekben. Ugyanis a tudatos gyereknevelésnél az első 7 év az nagyon fontos. Az első 7 évben az összes mintát megszerzi a gyerek, ami a később életében befolyásolhatja. Az akkor ők ilyen traumák, azok mind kihatással vannak felnőttkorban. Tehát amikor megyünk oldásokra, akkor tulajdonképpen mindig a gyerekkori gyökereket oldjuk. És a kineziológus is például azt mondja, ami gyerekkorban problémaként megjelent a gyermeknél. Tehát az optimális helyzetben ugye hasonló volt helyzettel rendelkezünk, mint amivel a gyermekünk rendelkezik, tehát hasonló elvárásai vannak, hogyha érzelmi gondoskodást tudok nyújtani, ő érzelmi gondoskodást vesz, akkor automatikusan kialakul egy kellemes anya-gyermek légkör, és akkor ez az első fél évre szokták általában tendálni, hogy összeszokik anya és gyermek, akkor ezek általában megtörténnek elég hamar, de igazából általában az szokott lenni, hogy ez a 2 elem ez nem egyezik, és akkor kell egy kicsit közelíteni az álláspontokat, hogyha én tudom, hogy ilyen tüzesebb típus vagyok, akkor sok lehetek mondjuk egy érzelmesebb babának, és akkor eleve frusztrálom őt az ösztönös viselkedésemmel. De ha tudom, hogy a gyerek egy kicsit nyugisabb légkört szeretne, hogyha tudom azt, hogy őt nem veszi jó néven, hogyha egyszerűen hirtelen ráesik 10 látogató, mert az neki túl sok, és nem annyira nyitott az újdonságok felé, akkor biztosítok neki olyan környezetet, hogy egy kicsit nyugisabb legyen, akkor szépen a látogatókat beosztom, hogy akkor egyenként jöjjenek, ne essenek rá rögtön a babára. Ezt azért is szeretném kihangsúlyozni, mert ugye általában az van, hogy meglátunk egy babát, és jaj de édes, jaj de aranyos, rögtön fogdossuk, rögtön fölemeljük, és akkor aztán csodálkozunk, hogyha sírva takad meg a kezünkbe, mert vannak olyanok, akik ezt abszolút
abszolút nem szeretik. Tehát van, akinek egyszerűen kell egy kis időt hagyni, hogy az intim szférájába beengedjem. Most ezt ki lehet próbálkozással is szűrni, de tulajdonképpen, hogyha ránézünk egy horoszkópra, akkor azt az aszcendens állása, ami a kifelé mutatott képünk felnőttkorban, de gyerekkorban, ez a reakció a kívülről jövő ingerekre. Tehát, hogyha valaki egy zártabb aszcendenssel rendelkezik, akkor azt szereti, hogyha először megszokja azt az idegen embert, mert ő mondjuk bizalmatlanabb, és nem annyira könnyedén oldódik fel egy idegen helyzetbe, egy váratlan szituációba, egy váratlan hangtól jobban megijedhet, és ezt azért is fontos, hogy tudjuk. Tehát tulajdonképpen az első 7 évben nem is annyira a gyermeknek a napállása fogja meghatározni a viselkedését, hanem az aszcendens és a hold helyzete. Tehát, hogyha ezt tudjuk, akkor ez alapján tudjuk a számára biztosítani azt a környezetet, amiben ő jól érzi magát, kiegyensúlyozott, és mi is tudjuk, hogy mit tudunk neki nyújtani, akkor ebben változtatunk, akkor sokkal könnyebbé tesszük ezt az időszakot. Na, tehát, ugye, ahogy mondtam, fontos feltárni a fejlesztésre szoruló képességet, és akkor ezt már tudjuk korai célirányos fejlesztésre. És akkor most egy kicsi asztrológiát belevinnék a dologba, hogy ugye az asztrológiában 4 elemet különböztettük meg, a tűz és a klasszikus asztrológiában, a tüzet, a földet, a levegőt és a vizet. Ezt a 4 elemet, ez 4 alapképességet mutat meg. Tehát, hogyha a gyereknél mondjuk abszolút nem találunk tűzelmet, tehát magyarán születéskor nem hozza magával azt a bioenergiát, ami folyamatosan újra töltődik, akkor ez hozza azt, hogy nem igazán van akaraterő, nem tud lelkesedni a dolgokért, a konfliktusokat elkerüli, a küzdés az életben az neki egy nagyon nagy probléma, utálja a versenyhelyzeteket, inkább csak a háttérben meghúzódik, és megvárja, amíg más megteszi helyette, amit neki kéne. És ennek a tüzelem hiánynak ugye van egyfajta természetes módja, hogy pótoljuk, ha sokat van például a gyerek napfényen. Tehát, hogyha napoztatjuk, mondjuk nem a tűző napon és délidőben, de hogyha minél többet ki tudjuk vinni napos időben, az nagyon jól tesz, és a sport elengedhetetlen. Ugyanis a sport az fogja benne ezt a tüzet felízítani. Tehát ugye akinek sok tűzeleme van, magyarán sok energiával rendelkezik, azt azért kell, hogy sportoltasson, hogy levezesse, viszont itt meg energiahiányossá válik a gyerek, hogyha nincs egy ilyen aktív mozgás. Erre végül is mindig meg lehet találni. Nem muszáj egy versenysportba beleerőltetni, mert ha nincs benne tűzelem, akkor nem biztos, hogy akar ő versenysportolni. Akkor lehet, hogy egyszerűen csak elég, hogyha sűrűn járunk hegyet mászni, vagy futkározunk egy kicsit, vagy kerékpározunk, vagy biciklizünk, tehát végül is bármi lehet. A gyerekek azért elég kreatívak ezen a téren, hogy mi az, ami tetszik. Na most a földelem hiány, az adná a gyermeknek a kitartás képességét. Tehát ők azok, akik általában rendelkeznek mondjuk sok tűzelemmel, van fizikai aktivitásuk, el tudják indítani a dolgokat, de amikor már arról van szó, hogy mondjuk ilyen unalmas gyakorlásokra kerüljön a sor, vagy azt megszokja, hogy minden nap fogat kell mosni, vagy akkor reggelizni kell, ezek már olyan macerás dolgok, nem érdekli őket. Szóval ez a napi rutinszerű feladatok az nem annyira izgalmas számára. Itt nagyon fontos például, és ezt a legkorábban is el lehet kezdeni, mert ha egyfajta rendszert felállítunk a gyerek életébe, akkor onnantól kezdve megszokja. Tehát megszokja azt, hogy vannak kötelező feladatok, vannak, amit végig kell csinálnunk. Ez az első időben egy kicsit nehezebb lesz, mert majd ki akar bújni alóla, meg minden. De át lehet ezt hidalni, és a végén már egy megszokás. Tehát minden képesség tanulható. Tehát nincs olyan, hogy valakiből ez hiányzik és nem tanulható, amennyi az élethez szükséges. Ez azért szükséges, mert felnőttkorban is a gyakorlatilasságunkat, azt, hogy úgymond a materiális fizikai világba eligazodjunk, ahhoz muszáj a földelem, hiszen különben nem tudjuk megvalósítani a saját gondolatainkat, mert az adja, hogy amit kigondolunk, akkor ezt ebbőlegesen meg is valósítsuk. Úgyhogy itt csak az a megoldás, hogy rendszert kell vinni. A másik, hogy lehet velük gyakoroltatni, hogy akkor most elképzelünk egy történetet, és akkor azt próbáljuk meggyurmázni, megformázni, süssük meg sütemény formájába, vagy rajzoljuk le. Tehát ez már a gyakorlati megvalósítása, és akkor a kettő összekötődik a kis fejében, és előbb-utóbb meg fogja tanulni, hogy ennek hogyan kell lennie. A levegőhiány
Egyébként a földelem hiány okozza a legnagyobb problémát, az egyik legnagyobb problémát az iskolai életben, mert ugye ott kell a kitartás igazából, hogy a tananyagot sikerüljön neki úgy elsajátítani. A másik ilyen az a levegőelem hiánya, ami adja a tudásvágyat. Tehát az, hogy egy kicsit könnyed legyen, hogy laza legyen, és akkor ez hiányzik belőle. A beilleszkedést is segíti, akinek nagyon sok levegőeleme van. Azok nagyon könnyedén létesítenek emberi kapcsolatokat. Na most, hogyha egy levegőhiányos gyerek bekerül egy közösségbe, akkor nagyon nehezen nyit a közösség felé, és nagyon nehezen fog tudni beilleszkedni, sokkal több idő kell neki. Ugyanígy az új dolgok megismerése, igen, amit mondtam, hogy nincsen meg benne az a fajta nyitottság, hogy most érdekli, amit muszáj, ezt megtanulok, de úgy különösebben nem fogok utána menni, nem feltétlenül kelti fel a kíváncsiságomat, és tulajdonképpen ők azok, akikkel nagyon sokat kell beszélgetni. Ugyanis itt arról van szó, hogy van nekik gondolatuk, meg van elképzelésük, meg kreatívak is lehetnek, és a fantáziájában megjelenik rettenetesen sok gondolat, csak esetleg nem tudják ezt kifelé úgy összeformában, mondatokba, tehát nem tudják szavakba megformálni ezt a gondolatot. És hogyha sokat beszélgetünk velük, mert ugye először még nem tudnak olvasni, akkor a mi beszédünk, az, hogy mesét olvasunk nekik, az fogja bővíteni a szókincsüket, és fogja ezt a szóbeli kifejezést segíteni náluk. Ugyanígy később az olvasás. Tehát az a baj, hogy a mai gyerekek ugye inkább ülnek a számítógép előtt és pötyörésznek, de az olvasásnak nagyon fontos szerepe lenne, mert a szókincsük így bővül, és egy levegőhiányos gyereknél pedig kimondottan fontos lenne, hogy ezt áthidalja, mert később, amikor már majd feleletek formájában kell az iskolában helytállniuk, akkor nagyon nagy nehézségekbe ütközhetnek. Ja, és egy teljesen természetes elempótlás, ugye, hogy sokat levegő venni. Tehát ilyenkor érdemes egy ilyen gyereket, hogyha leültetünk például tanulni, akkor előtte jól kiszellőztetni a szobát, de azt is lehet, hogy egy kicsit kivisszük az udvarra, kicsit futkosson, mert egyébként a friss levegőn végzett aktív mozgás az az agysejtek termelődésére is nagyon jó hatással van, tehát ez mindenképpen ajánlott mindenki számára. És akkor ez már az utolsó ilyen szakmai rész a hiányzó képességekből, ez a vízelemhiány, amikor a gyermeknek nincsen vízeleme, tehát az érzelmi megnyilvánulásai vannak valamilyen szinten lezárva, van bennük érzelem, csak nem tudják igazából azt vagy úgy kifejezni spontán módon, vagy nem merik kifejezni spontán módon, mert attól félnek, hogy akkor sérülhetnek, és ők azok, akik, hogyha ezt a képességet nem tudják pótolni. Na, őnekik például kimondottan ajánlom a babaúszást, mert itt a víz közelsége, az egyszerűen ez az ilyen öntudatlan tanulási folyamat, amikor a vízzel érintkezem, és a víznek a sajátosságait, a víznek a tulajdonságait magamévá teszem, és ugye a víz az úgy áramlik, az érzelmeknek is hagyni kell az áramlást, és akkor onnantól kezdve viszont is fog áramolni. És nagyon jó hatása van például rájuk, hogyha náluk elesettebbekkel foglalkozhatnak. Tehát, hogyha van egy kis állat, akiről ők gondoskodhatnak, és azoknak az ösztönös megnyilvánulása alapján ő a saját kis érzelmi világába is betekintést kap valamilyen szinten. Tehát ezek végül is mind-mind tanulható. Ez okozza még a legkevesebb problémát, hogyha a vízelem hiányzik, viszont felnőtt korban sokkal többet.